8 óra van, ez a híradó az M1-en, Kontra György vagyok, jó napot kívánok! 7 éve volt a Röszkei ostrom, döbbenetes jelenetek játszottak le. Több ezer migráns erőszakkal próbált átjutni a kerítésen, miután Magyarország lezárta a határait. Kövekkel, üvegekkel, téglákkal dobálták a magyar rendőröket. Bakondi György, a miniszterelnök belbiztonsági főtanácsadója azt mondta, a migrációs nyomás azóta sem javult, az illegális bevándorlók folyamatos támadás alatt tartják a déli határt. Idén eddig már 171 ezer emberrel szemben kellett intézkedniük a magyar rendőrök, katonáknak, és 1300 embercsempészt fogtak el. Több ezer illegális bevándorló gyűlt össze a Röszke-Horgos közúti átkelőhely szerb oldalán 2015. szeptember 15-én. Alig néhány órával azután, hogy Magyarország lezárta határait. A migránsok a kerítésen át be akartak jutni az Európai Unióba. Nem értették, miért nem tudnak korlátozás és ellenőrzés nélkül egyszerűen csak átsétálni hazánk területére. A feszültség folyamatosan nőtt, a migránsok egymást hergelték. Szeptember 16-a reggelén zavargás tört ki. Az illegális bevándorlók fenyegetőzni kezdtek, és ultimátumot adtak a magyar hatóságoknak. Vagy kinyitják a kaput, vagy áttörik. Az agresszív tömeg nem sokkal később rugdosni kezdte a határzárat. Közben hangosan követelték, hogy engedjék be őket Magyarországra. Mivel a szerb rendőrök nem avatkoztak közbe, a magyar oldalon háromszoros sorfalat álltak az egyenruhások. A terrorelhárítók pedig arabul próbálták megnyugtatni a feldühödött bevándorlókat, de sikertelenül. Előkerültek a kövek, a fadarabok és a palackok. Voltak, akik a kerítés elől, mások a háztetőkről dobálták a hatóságokat, és autógumikat is felgyújtottak. A rendőrségnek könnygázt és vízágyút is be kellett vetniük, hogy megvédjék a határt. Újra bekapcsolták a vízágyút, úgyhogy rohan a tömeg. Én is kicsit most félreállok, mert tényleg nagyon veszélyes most itt a helyzet. Úgyhogy folyamatos a vízágyúzás, és a migránsok pedig próbálják őket különböző tárgyakkal. Tudósítóink telefonon jelentkeztek az események sűrűjéből a határ mindkét oldaláról. Ott már több száz rendőr tartózkodik bent a Röszke-Horgos 2-es számú határátkelő helyen. Ez gyakorlatilag nyilván arra utal, hogy fel vannak arra készülve, hogyha esetleg a konfliktus még tovább nőne. A röszkei zavargásban 21-en sérültek meg, köztük több rendőr is. A mentők két gyereket is kórházba szállítottak, őket a tiltakozók dobták át a kerítésen a magyar területre. A fellázadt tömeget végül csak estére sikerült visszaszorítani. A röszkei zavargásoknak több kulcs szereplője volt, például Ahmed H. szír bevándorló. Ő volt az, aki megafonba beszélve próbálta hergelni a tömeget és arra buzdítani őket, hogy törjék át a kerítést. A férfi terrorcselekmény miatt 5 év börtönbüntetést kapott és kitoloncolták hazánkból. 7 évvel a határ lezárása után még mindig nem enyhül a migrációs nyomás. Naponta 900 és 1000 fő körül van az a létszám, aki kísérletet tesz a tiltott határ áttépésé. Folyamatos támadás alatt áll a magyar határ, idén eddig már 171 ezer illegális bevándorlóval szemben kellett intézkedni, és 1300 embercsempészt fogtak el. Bakondi György, a miniszterelnök belbiztonsági főtanácsadója arra hívta fel a figyelmet, hogy a migránsok egyre agresszívebbek. Rendszeresen fenyegetik a határt védő katonákat és rendőröket. Több olyan videó is készült, amelyen az illegális bevándorlók lövéseket adnak le, és fejszével, kalapáccsal dobálják a kerítést. Megszavazta az Európai Parlament a Magyarországról szóló jogállamisági jelentést. A dokumentum szerint Magyarország nem jogállam, ezért a hazánknak járó uniós források visszatartását javasolja az Európai Bizottságnak. A jelentést 433 képviselő szavazta meg, 120-an pedig ellenezték azt. Szijjártó Péter külügyminiszter a döntésre úgy reagált, hogy a képviselők inkább foglalkozhatnának az európai válság megoldásával, ahelyett, hogy igaztalan vádakat fogalmaznak Magyarországgal szemben. Megszavazta az Európai Parlament a Delbos-Corfield jelentést. 433 tagja az Európai Parlamentnek, köztük valamennyi magyar baloldali képviselő értett egyet azzal a dokumentummal, amely szerint Magyarország súlyosan és rendszerszerűen megsérti az Európai Unió alapját képező európai értékeket. A döntés értelmében az EP arra kéri az Európai Bizottságot, hogy ne hagyja jóvá a magyar helyreállítási tervet, azaz ne folyósítsák Magyarországnak a helyreállítási alapból járó pénzt.
A borítékolható eredményt tapsolva és látható elégedettséggel fogadta a jelentést tevő francia zöldpárti Gwendolyn Delbos-Corfield. Sokkal jobban tennék, hogyha valós európai problémákkal foglalkoznának. Az Európai Parlament képviselői foglalkozhatnának azzal, hogy kiutat mutatnak Európának a gazdasági visszaesésből, a magas inflációból, a magas energiaárakból, ahelyett, hogy igaztalan vádakat fogalmaznak meg Magyarországgal szemben. Erről beszélt Szijjártó Péter külgazdasági és külügyminiszter az Európai Parlament döntése után. Foglalkozhatnának azzal is, hogy hogyan segítsenek az európai embereknek és az európai gazdaságnak, miután a szankciós rezsim nyomán háromszorosára, négyszeresére emelkedtek az energiárak Európában. A miniszter azt mondta, a magyar emberekre nézve sértő, hogy megkérdőjelezik a magyarországi demokrácia működőképességét. Szijjártó Péter hangsúlyozta, kikérik maguknak, hogy egyesek Strasbourgban és Brüsszelben azt gondolják, hogy a magyar emberek nem elég érettek ahhoz, hogy döntést hozzanak a saját jövőjükről, hozzátette. A magyarok demokratikus alkotmányos jogukkal élve döntöttek az ország jövőjéről. Ennek minősítgetését pedig visszautasítják. Szerdán a jelentés vitáját követően sajtótájékoztatón állt ki Magyarország mellett több EP képviselő. Francia, spanyol és osztrák politikusok is úgy látták, hogy a jelentés hazugság és elfogadhatatlan Magyarország lejáratása. A valóság és az, amit ott kommunikálnak az Európai Parlamentben, az köszönő viszonyban sincsen. Teljesen más valóságot próbáltak meg ismét bemutatni Magyarországról. Így értékelte a Delbos-Corfield jelentést Deák Dániel a Kossuth Rádióban. A 21. század intézet vezető elemzője arról beszélt, hogy az Európai Parlament rá akarja erőltetni az akaratát az Európai Bizottságra. Éket akar verni az uniós testület és Magyarország közé az uniós forrásokról szóló tárgyalások közepette. Az Európai Bizottságra helyeznek egy nagyon komoly politikai nyomást, hogy ne akarjon tárgyalni, ne akarjon egyébként megegyezni Magyarországgal. Másrészről pedig Brüsszel Magyarországot is jobb belátásra akarja bírni, hogy például támogassa az Oroszországgal szembeni szankciókat, tette hozzá az elemző. Ha lesznek további szankciók, akkor az Európai Unió nagy nyomásra fogja helyezni a kormányt. Deák Dániel emlékeztetett, hogy mindezt maga Karácsony Gergely is elismerte abban a kiszivárgott videóban, amelyben a főpolgármester azt hitte, hogy a kijevi kollégájával beszél, de valójában egy Álvitali Klicskó kérdéseire válaszolt. Elképesztő, hogy az EP a mostani válságban is csak Magyarország támadásával van elfoglalva, írja közleményében a Fidesz az európai parlamenti szavazásra reagálva. A nagyobbik kormánypárt azt is megemlíti, szégyen, hogy a magyar baloldali EP képviselők élükön Gyurcsányné ismét saját hazájuk ellen dolgoznak. A béke előmozdítása helyett újra Magyarország elítélésén fáradozott az Európai Parlament, összegezte a történteket az Alapjogokért Központ elemzése. Mint írták, a jelentés mondva csinált okokból követeli, hogy Magyarországot fosszák meg a nekijáró uniós forrásoktól. Pindrok Tamás, az Alapjogokért Központ vezető elemzője az M1-en arra is felhívta a figyelmet, hogy a jelentést több magyar baloldali képviselő is megszavazta. Voltak magyar képviselők, akik ehhez asszisztáltak, sőt, tevékenyen részt vettek abban, hogy elítéljék Magyarországot, tehát a helyreállítási pénzeket ne kapjuk meg, tehát Magyarország érdekeivel szemben politizálnak Brüsszelben és Strasbourgban, ami megengedhetetlen. Kijevben tárgyalt az Európai Bizottság elnöke. Ursula von der Leyen és Volodymyr Zelenszkij egyebek mellett a közelgő tél energetikai kihívásairól, az Ukrajnának nyújtott uniós pénzügyi segítségről és az Oroszország elleni szankciókról egyeztetett. Az ukrán elnök beszámolt arról is, hogy a kijevi kormány több országgal tárgyal légvédelmi és rakétavédelmi rendszerek szállításáról, mert ahogy fogalmazott, Ukrajna biztonsága szempontjából kulcsfontosságú tényező a légtér a rakétatámadások ellen. Hiszünk és bízunk a jövőben, ezt mondta a köztársasági elnök Hernád Németiben, ahol egy új 48 férőhelyes bölcsödét adtak át. Novák Katalin hangsúlyozta, ma már 1000 településen van bölcsöde országszerte, így támogatva a szülőket, hogy visszatérhessenek a munkavilágába. A bölcsödék, amelyek várják a gyerekeket, és amelyek a szülők számára is biztonságot nyújtanak. Azok a bölcsödék, ahol rendkívül jól képzett szakemberek vigyáznak a gyermekeinkre, azok a bölcsödék, amelyek ma már modern 21. századi körülményeket tudnak biztosítani a gyermekneveléshez, a biztonságos gyermekneveléshez.
15 milliárd forintos beruházással bővíti gyárát a ThyssenKrupp Jászfényszaruban. Az autóipari cég a bővítéshez 4,7 milliárd forint támogatást kapott a kormánytól. A fejlesztéssel 110 új munkahely jött létre. Szijjártó Péter miniszter az avatáson elmondta, Európa minden idők legsúlyosabb energetikai válságában van, de el kell kerülni, hogy Magyarország is recesszióba süllyedjen az európai gazdasággal együtt. Magyarországnak arra van szüksége, hogy minél több új beruházást hozzunk az országba. Az új beruházások segítenek minket, sőt az új beruházások jelentik az egyetlen módját annak, hogy a magyar gazdaság az európai recessziót el tudja kerülni.